Rekord gyorsasággal épül Európa legnagyobb vasúti átrakodója az ukrán határ közelében fekvő Fényeslitke szomszédságában. A 140 hektárnál is nagyobb területen idén januárban kezdték meg a munkálatokat. Mostanra már befejeződött a mintegy 10 km hosszúságú normál és széles nyomtávú vasúti pálya építése, és a közúti közlekedésre alkalmas betonburkolatok is készen állnak. Ezen a héten újabb mérföldkőhöz érkezett a kivitelezés. Rögzítették azokat az óriás darukat, amelyek konténerek, pótkocsik, sőt kamionok és pótkocsik együttes átrakodására is képesek lesznek. Mai napon megérkezett már az összes sinemozgó daru alkatrész, ami azt jelenti, hogy mind a három daru szerelésre kész és felállítás előtti állapotban van. Megérkeztek az 5G technológiát kiszolgáló oszlopok is, azok is felállításra kerültek, és az épületek pedig befejezéshez közelednek, tehát az utolsó negyedében van az építkezés, 2022. márciusában készen fogunk lenni. Az óriás darukat tehát távvezéléssel egy privát 5G-s hálózaton belül mozgatják majd. Egy-egy darun összesen 20 kamerát helyeztek el, ezt látja majd azonos időben az a személy, aki irányítja az átrakodást. Az óriás daruk méretükben és alkalmazott technológiájukban is egyedülállónak számítanak Európában. A darukkezelőnek, aki egyébként a daruktól sok esetben több kilométer távolságról fogja ezeket vezérelni, úgy kell éreznie, mintha ott ülne a darun, és nagyon rövid késeltetésekkel kell tudnia látni az összes kameraképet a daruról, illetve beavatkozni abba, hogy mit csinál a daru önmagában. Tehát az első lépés az alacsony késleltetés, a másik a nagy sávszélesség, hiszen itt fölfele irányba a hálózatba kell fölküldenünk 20 darab nagy felbontású kamerának a képét. A harmadik lépcső pedig a nagy rendelkezésre állás, hogy ez nagyon-nagyon megbízhatóan folyamatos működést tudjon biztosítani. Szintén egyedülállónak számít, hogy az építkezéssel a beruházó elsősorban a közelben működő vállalkozásokat bízott meg, nagyban segítve ezzel a kisvárdai térség foglalkoztatását. A terminál szomszédságában egy hatalmas ipari park is épül, ami a Fényeslitkén élők számára is számos lehetőséget jelent. Nem igazán Fényeslitkének a munkát, tehát a munkahelyi problémáit fogja megoldani, hanem inkább egy jövőképet ad a településnek, hogy érdemes a gyerekeinket tanítatni, akár abba az irányba, nem csak logisztikába, hanem majd ez a logisztikai központ után, ami most érkezik, most 5 kisebb cég már bejelentette. Jövő áprilisban várhatóan be fognak jelenteni egy hatalmas nagy beruházást, ami aztán a képzettebb munkaerőt fogja ebbe a térségbe vonzani, illetve amit említettem az előbb, hogy a szülőknek, a ma átiskolába járó gyerekeknek is lesz egy perspektíva, hogy nem kell Fényeslitkéről elmenni, vagy ebből a térségből elmenni, hanem itt lehet maradni jó fizetéssel, kiváló munkakultúrában. Az átrakodó megépítésével Magyarország visszakerül a vasúti logisztika világtérképére. Az East-West Gate építésére hatalmas szükség van, Ázsia és Európa között ugyanis folyamatosan bővül a vasúti áruforgalom, amelynek kapuja jövő évtől a Fényeslitkei terminál lesz.